Köszöntünk titeket Orfűről, a modellvitorlás világbajnokságról. Egyelőre nincsen szél, de reméljük hamarosan folytatódik a verseny. Ez, amit itt látunk, ez egy Marblehead osztályú rádiótávirányítású vitorlás versenyhajó. Vitorla mozgatás egy ilyen csörlő nevű szerkezettel történik, ami egy dobborral tekeri föl azt a zsinórt, ami a vitorlákat behúzza. Ez egyszerre a két vitorlát tudom szabályozni, tehát külön-külön a két vitorlát nem tudom állítani, hanem ezt egy karral egyszerre állítom. Itt a távirányítón ez a vitorla állítása, ez pedig a kormányállítás. A kormány az úgy van beállítva, hogy ha a hajóval párhuzamosan állok, akkor ha balra fordítom, akkor balra fog menni a hajó. Kicsit egyszerűbb a kormányzás. A tető alatt van az az elektronika, ami ennek az adónak a jelét veszi. Ebből a vevőegységből jönnek ki a jelek a megfelelő úgynevezett szervokhoz, amik egy kis villanymotor segítségével pontosan be tudják ugyanazt a pozíciót állítani, amit én akarom. Az adón annyit lehet állítani, hogy ez a kitérés ez mennyi legyen maximálisan, amikor én a kart teljesen kihúzom, ez az minden hajótípusnál változó. A mai versenynappal az országos előrejelzés szerint várható, hogy nyugati, délnyugati szelek lesznek. Ebből egy kicsit nekünk kedvezőtlen a helyzet, mert pont a nyugati szél, ami nekünk itt versenyhelyszínileg a legproblémásabb. Bízunk benne, hogy nem nagy forgásokkal, szélfordulókkal talán egy kicsit stabilabb lesz, mint a tegnap délutáni, és megpróbálunk azért versenyeket, futamokat rendezni. Hát a lényeg az volt, hogy minél jobb eredményeket és az A csoportban tudjak bemaradni. Próbáltam problémamentesen versenyezni, elkerülni az összes ütközést. Milyen az új hajód, ami gyakorlatilag most egy éve használsz? Hát nagyon jó, meg vagyok elégedve vele, és semmi pénzért nem cserélném le.